Sziasztok, Omsi vagyok, és most megmutatom nektek, hogy hogyan tudjátok átformázni a betű típusokat a WoW-ba. Tehát feljöttök erre a dafont.com nevű oldalra, és kiválasztjátok a nektek tetsző betűtípust, hogy milyen legyen a WoW-ban. Én ezt szedtem le, a Prototype nevűt. Nekem ez nagyon tetszik. Még egyszer viszont nem szedem le. Egyébként csak itt rákattintotok, hogy download, és igazából ezt gondolom mindenkinek egyértelmű. Aztán itt van a letöltéseknél, vagy hát ahova nektek menti. Rákattintotok, ezt így kicsomagoljátok, ezt a prototype.ttf nevű fájlt. A WoW főkönyvtárába csináltok egy fonts nevű mappát, ebbe bemásoljátok, és csináltok belőle még 3 másolatot, és mind a 3-at pontosan így, ahogy nekem van, át kell nevezni, ugyanígy nagybetű ez a 2 kis kötőjel, ez is nagybetű, ez meg csupa kisbetű, tehát remélem, hogy sokat segítettem, aki eddig nem tudta volna, mert én is néztem, és csak angol videók vannak. És hogyha mindent jól csináltatok, akkor elvileg most így fognak kinézni nektek a betűk, vagy hát ahogy beállítottátok, mint ahogy nekem is. Tehát itt is a menük ugyanúgy néznek ki minden, mint a betűtípus, amit letöltöttem. Úgyhogy remélem, hogy sokat segítettem, viszont nagyon fontos, hogy a fájloknak az átnevezését ugyanúgy csináljátok meg, ahogy nekem van. Sziasztok!